Jó napot kívánok, köszöntelek benneteket a Telesuli Történelem sorozatának az újabb részében. Ez alkalommal Románia II. Világháború utáni történetével fogunk foglalkozni, de mielőtt annak neki fognék, azelőtt felidézném, hogy az előző részben a két világháború közötti történéseket, illetve Románia II. Világháborús szerepvállalását próbáltuk áttekinteni. 1944. augusztus 23-a volt az a fordulópont, amikor a Mihály király környezetében levő politikusok döntöttek és letartóztatták Ion Antonescu tábornokot és társait. Ezzel Románia egy éles fordulattal átállt az antifasiszta szövetség oldalára, és egy új kormány alakult Constantin Ionescunak a vezetésével. Az ország szovjet megszállás alá került, illetve a román hadsereg szovjet irányítás alatt tovább folytatja a harcokat a közép-európai frontokon. 1944-45 folyamán a háború Európában a vége fele közeledik, 1945 májusában befejeződött, és ezzel a korábban létrejött alkalmi szövetség a nyugati hatalmak és a szovjetek között szép lassan a végéhez közeledik, és a korábbi együttműködést egyre inkább a konfliktus, illetve a konfrontáció fogja felváltani egymással. Ennek a folyamatnak az eredményeképpen Európa kezd ketté szakadni, egyfelől lesznek a nyugati demokráciák, másfelől pedig körvonalazódik a 40-es évek második felére az új kommunista töm, vagy ahogy fogják nevezni őket a népi demokráciák, és a két világ között egy szinte áthatóhatatlan választóvonal, az úgynevezett vasfüggöny fog leereszkedni. A két világ az mindenféle tekintetben egy eltérő fejlődési útvonalat fog bejárni. A nyugat-európai államok elsősorban a Marshall-tervnek köszönhetően, amit az amerikaiak folyósítottak az újjáépítésre, megpróbálták újjáépíteni a lehető leggyorsabban a gazdaságukat, és ezáltal viszonylag gyorsan sikerült a háború okozta pusztításból kilábalni. Ezt a Marshall segélyt vagy Marshall tervet a kelet-európai kommunista országok nem vehették igénybe, a Szovjetunió tartott attól, hogyha a Marshall tervet igénybe veszik, akkor elveszti fölöttük az ellenőrzést, úgyhogy a szovjet kényszerre a kommunista országok egy másfajta megoldásba látták a megoldást, az európai gazdasági közösségben a kommunista országok a kölcsönös gazdasági segély tanácsában látták a megoldást, 1949-től ezt hívják ismertebb nevén KGST-nek. A gazdasági fejlődésben tapasztalható eltérések a katonai szembenállást is fognak eredményezni. Két pólusú világ alakul ki, egyfelől van az Amerikai Egyesült Államok és a köré szerveződő NATO, a másfelől pedig a Szovjetunió és a kelet-európai országokból kialakult úgynevezett Varsói Szerződés. A NATO az 1949-ben jön létre, a Varsói Szerződés az pedig 1955-től létezett. A két tömb, a két pólus közötti feszültség, mint említettem, a hidegháború névre hallgat. Hát ez egy kevésbé szokványos konfliktus. A két tömb tulajdonképpen soha nem háborúzott egymással, viszont számtalan helyi konfliktusba fognak beavatkozni. Ilyen volt például a koreai háború vagy a vietnámi háború. Ugyanakkor pedig voltak olyan helyzetek, amikor igen komolyra fordult a feszültség. Ez volt például a kubai rakétaválság, vagy az azt megelőző berlini falnak az építése. A két fél között egy állandó fegyverkezési verseny volt, ezen belül a nukleáris fegyverek fegyverkezés terén volt egy kiélezett verseny, és ezt a feszültséget csak 1980-as években bekövetkező enyhülés fogja mérsékelni, de végül a megoldást csak a kommunista rendszereknek, illetve a Szovjetuniónak az összeomlása fogja jelenteni 1989 és 1992 között.
Románia a második világháború utáni években megpróbált visszaállni a demokratikus rendszerre, azonban ezt igen nagy mértékben akadályozta azt, hogy az ország szovjet megszállás és befolyás alá került. Elméletileg visszaállt a többpártrendszer, viszont a szovjetek által támogatott román kommunista párt az egyre nagyobb befolyásra tesz szert. Ezt mutatja az a tény is, hogy 1945. március 6-án Mihály király kénytelen volt a szovjetek nyomására kinevezni Petru Grózát miniszterelnöknek, aki ugyan nem volt kommunista, de maga mögött tudhatta a kommunistáknak és a szovjeteknek a támogatását, és ezt követően Észak-Erdély román közigazgatás alá fog visszakerülni. A kommunista hatalomátvétel előzményeihez tartozik az 1945-ben végrehajtott földreform, amelyet kisajátítások előztek meg. Ebben a helyzetben a Mihály király számára csak az úgynevezett királysztrájk maradt az egyetlen eszköz vagy fegyver, amivel a kommunisták térnyerését tudta valamelyest mérsékelni. Ez azt jelentette, hogy a király a kommunisták által kiadott rendeleteket, illetve törvényeket nem szentesítette, nem hirdette ki, és ezért nem léphettek érvénybe. Végül a nyugatiaknak a hatására a Gróza kormányba bekerült egy liberális és egy parasztpárti miniszter is. Ez volt egy olyan kompromisszum, amivel a királysztrájk végül befejeződött. A kommunista térnyerésnek egy következő lépése az az 1946-os novemberi választás volt, amikor a kommunisták masszívan meghamisították az eredményeket, és ezeknek a hamis eredményeknek a tükrében kommunista többségű országgyűlés alakult. 1947-ben a párizsi békeszerződésben véglegesítették Románia háború utáni helyzetét, és most már gyakorlatilag minden akadály elhárult az elő, hogy a kommunisták teljes hatalmat maguknak megszerezhessék. 1947-ben a parasztpárti vezetőkkel szemben egy árulási vádat fogalmaztak meg, és letartóztatták őket egy színjáték után, ez volt az úgynevezett tömadói ügy, a Nemzeti Liberális Párt pedig végül saját magát fogja feloszlatni, felszámolni, és ezeknek az eseményeknek a lezárásaképpen 1947. december 30-án a királyt lemondatták és kikiáltották a román népköztársaságot, amivel tulajdonképpen hivatalosan is beköszönt a kommunizmus korszaka Romániában. Ez az 1948-tól 89-ig tartó időszakot alapvetően két vezető működése fémjelzi. Az első időszak az a Gheorghe Georgiou Dés rendszere volt, a másik pedig 1965-től 89-ig a Nicolae Ceausescu féle nemzeti kommunista rendszer. Visszakanyarodva 1948-ban. 48 folyamán a korábban létező szociáldemokrata párt és a szovjetek által támogatott kommunista pártnak az összeolvadásából létrejött a Román Munkáspárt, egészen 1965-ig így is fogják nevezni a kommunista pártot, és Romániában egy sztálini típusú rendszer fog kiépülni, megint csak masszív szovjet támogatása. Ennek a helyzetnek a törvényes keretét az 1948, illetve az 1952-es szovjet mintájú alkotmányok fogják törvényesíteni. Megszilárdították az egypártrendszert, a néphatalmát törvényesítették, és ezáltal az állam az alárendelődött a román munkáspártnak, tehát gyakorlatilag az állam és a párt egyé fog válni. 1948-ban megszervezik a népbiztonsági vezérigazgatóságot, ez lesz a később hírhetté váló Securitate, a politikai rendőrség, és 1949-ben megszüntetik a korábban létező rendőrséget és csendőrséget, helyette pedig a milícia vezérigazgatóságát fogják megszervezni. Mindkét intézményben több ezer egyenruhás szolgált. Miután az erőszak
szervezetek megszervezése is lezajlott. Következett a gazdaságnak az államosítása, ez 1948-ban vette kezdetét, és 1949 és 62 között pedig a mezőgazdaságnak a kollektivizálása fog bekövetkezni, és ennek eredményeképpen egy központosított, irányított tervgazdaságra alapuló rendszert építettek ki. Az első 5 éves tervet azt 1951 és 55 között vezették be. Ennek a központosított tervgazdaságnak a leghangsúlyosabb pontja az erőltetett iparosítás lesz, ami azt jelentette, hogy az ipari termelést próbálták a lehető legnagyobb mértékben felfuttatni, nem figyelve arra, hogy ennek adott esetben milyen gazdasági és társadalmi ára lesz. Az intézkedések sorába tartozik az oktatási törvény, amikor 1948-ban az összes nem állami oktatási intézményt is államosították. Igyekeztek a kultúrát is a rendszer szolgálatába állítani, gyakorlatilag a kultúra, ami a proletkultizmus formát öltötte, teljesen a rendszer kiszolgálását volt hivatva. Az ilyen brutális eszközök ellen próbáltak a társadalom különböző csoportjai fellépni, de bármilyen fajta ellenállást, vét vagy valós ellenállást igen brutálisan fognak elfolytani. Ilyen célokra a börtönöket állítottak fel, a teljeségigénye nélkül a Nagyenyedi, a Máramarosszigeti, a Csíkszeredai börtönöket említeni. Kényszer munkatáborokat működtettek a Duna-Fekete-tenger csatornánál, de gyakori volt, hogy például a bánsági szerbeket vagy az erdélyi szászokat deportálták kietlen vidékre, és úgynevezett átnevelő intézményeket is működtettek, ahol a válogatott kínzásokkal próbálták az elítélteket jobb belátásra téríteni. A párton belül is igen komoly érdekellentétek feszültek, hatalmi belharcok zajlottak, volt egy nemzeti és volt egy moszkvai vonal. A moszkvai vonal a neveje alapján a Moszkva támogatását tudhatta maga mögött. A belső érdekellentétek hatására tisztogatások zajlottak le, aminek többek között a korábban vezető szerepet betöltő Lucrezio Petroscano, illetve Anna Pauker és Vasile Luca is életét vesztette, illetve börtönbüntetésre ítélték. 1953-ban, Sztálin halála után Romániában is úgy tűnt, hogy egy látszólagos desztalinizáció fog lezajlani. Gheorghe Gheorghiu Dej pártitkár azonban továbbra is hű maradt a szovjet hatalomhoz, például támogatta az új szovjet elnök Hruscsov 1956-os magyar forradalom elleni fellépését. Ennek egyik eredménye volt, hogy Nagy Imrét és társait Sznágomon tartották fogságban, és a magyar forradalom leverését követően Romániában is voltak megtorlások, ugyanakkor pedig hosszú távú következményeként 1959-ben a Bolyai és a Bábes tudományegyetemeket összevonták. 1858 után, de főleg az 1960-as években Romániában egy fokozatos eltávolodás tapasztalható a szovjet irányvonaltól. Először kezdték a szovjet-román vegyes vállalatok felszámolásával, aztán a Szovjetunió ellen véleménye mellett is fenntartották a diplomáciai kapcsolatokat Kínával és Albániával, és végül 1964-ben a Valef terv nyomán megfogalmazódott az áprilisi nyilatkozat, ami a kommunista tömbön belül az egyes országoknak az önállóságát volt hivatva megerősíteni. És végül még ebben az esztendőben bocsátották szabadon az utolsó politikai foglyokat. 1965 elején, Dézs halála után egy akkor még viszonylag fiatalnak számító pártvezető, Nikolai Ceausescu szerezte meg a pártapparátusnak a támogatását, és ezáltal ő kerül az országnak az élére. 1965-ben egy új alkotmányt fognak bevezetni. Ennek értelmében a korábban román népköztársaság elnevezést
alakították Románia Szocialista Köztársaság megnevezésre, és a Román Munkáspárt ettől arrafele ismét Román Kommunista Párt néven fog szerepelni. Ceausescu a tevékenységének az első éveiben hasznosította mindazokat a Dézs által kezdeményezett reformokat, amelyekből ő hasznot tudott húzni, sőt ő maga is látszólagos reformokba bocsátkozott. Érzékelhető javulás volt a mindennapi életben, enyhültek a művelődésben, a kultúrában korábban tapasztalható megszorítások, korlátozottan ugyan, de lehetővé vált elsősorban a szocialista országokban a külföldi utazás, tehát a lakosság szintjén egyfajta pozitív elmozdulás történt. Ugyanakkor a Moszkvától való távolodásnak a csúcspontját talán 1968-ban kell keresni, amikor is Ceausescu a Varsói Szerződés egyéb tagországaival ellentétben megtagadta a Szovjetuniótól, hogy Románia részt vegyen Csehszlovákia leverésében, tehát a prágai tavasz leverésében nem vett részt Románia. Ugyanakkor látványos nyitás történik a nyugati országok fele, egyfelől nyugati államvezetők, például Charles de Gaulle francia, Richard Nixon vagy Gerald Ford amerikai elnökök látogatnak Romániába, és a Ceausescu házas pár pedig gyakran fogadják a nyugati országokban, akár Amerikában is, és ebben az időszakban lesz Románia a Nemzetközi Valuta Alapnak, illetve a Világbanknak a tagja. 1971-ben Ceausescu és a felesége Kínában és Észak-Koreában tesz egy látogatást, aminek a hatására, miután hazatértek, fokozódó mértékben egy ázsiai modellt kezdenek alkalmazni Romániában is. Ennek a jellemzői az igen erősen központosított hatalom és az ideológiai ellenőrzés. Ennek jegyében 1974-től Romániának államelnöke is lesz Ceausescu személyében, amihez egyre erősödő személyi kultusz is fog társulni. A korábbi látszólagos gazdasági fellendülés a leginkább hitelekből történt, és ezeket a hiteleket 1980-as évektől a korábban felvett hiteleket vissza kellett fizetni, és ennek érdekében minden eszközbe vetett a Ceausescu rendszer. Racionalizálták az élelmet, energiatakarékosságra kényszerítették a lakosságot, a mezőgazdaság hanyatlott, a településeket szisztematizálták, és mindezeknek az ellensúlyozására a nacionalizmust kezdték kiélezni, nemzetiség sorvasztó intézkedéseket vezettek be, és a pártállam az állandóan jelen volt az állambiztonságon, a szekuritátén, illetve a besugókon keresztül. Annak ellenére, hogy a kelet-európai országokban fokozatosan reformokat vezettek be, még akár a Szovjetunióban is Mihály Gorbacsovnak a hatalomra kerülésétől, Ceausescu és rendszerének kiszolgálói mereven elzárkoztak még az enyhe reformoktól is, ami azt eredményezte, hogy Románia úgy a nyugati, mint a kelet-európai országoktól elszigetelődött, és ezek az előzmények vezetnek egy robbanásig feszült helyzethez, aminek a vége az 1989. decemberi események lesznek. Mielőtt beszélnék a 89. decemberről, néhány szóban említsük meg az antikommunista ellenállás formáit is. Hát az 1950-es években esetenként még akár fegyveres ellenállásra is sor került a lakosság részéről, ezek főleg hegyekbe visszavonult fegyveres csoportok részéről nyilvánult meg. A kollektivizálás során parasztlázadásokra is sor került, de ami nagyobb hatású volt a Ceausescu rendszerben, az az 1977-es zsírvölgyi bányásztrájk, illetve az 1987-es brassói munkástüntetés, ami azért megmutatta, hogy a rendszer koránt sem annyira erős, mint ahogy magát láttatni szerette volna. Ezek mellett létezett az értelmiségiek disszidens mozgalma, ilyen volt például Dojna Kornia, Mircea Dinescu, Anna Blandiana vagy Andrei Plesu.
akik elsősorban a személyi kultusz, illetve az emberi jogok megsértése ellen tiltakoztak, például a Szabad Európa rádióban, de 1989-ben egykori kommunista vezető személyiségek is levélbe fogalmazták meg kritikájukat Ceausescu politikája ellen. A rendszer ellen felgyülemlett indulatok december 15-én Tőkés László református püspök kényszerkilakoltatási kísérleténél kezdett el szabadulni Temesváron. A december 17-ére rendszerellenessé váló tüntetések kezdődtek. Ezt a hatóságok megpróbálták fegyveresen, erőszakkal vérbe folytani. December 21-én Bukarestben a Ceausescu támogatására összehívott tömeggyűlés a diktátor és a rendszer ellen fordult, és a menekülő házaspárt elfogták, majd egy tárgyalás után december 25-én Türgövistén kivégezték. December 22-e az a nap, amikor az összeomló totalitárius rendszer nyomán a Nemzetmegmentési Front vette át az országnak a vezetését, és ezzel elkezdődött Románia kommunizmus utáni története. Újra alakultak 90-től a hagyományos pártok, ilyen volt például a Nemzeti Liberális Párt, Nemzeti Parasztpárt, de új pártok is alakultak, ilyen volt a Nemzetmegmentési Frontból több névváltozatból, ban is ismert mai Demokrata Párt, Liberális Demokrata Párt, Romániai Magyar Demokrata Szövetség, Nagy Románia Párt és sokan mások. Az új helyzetre való áttérést az 1991-ben elfogadott alkotmány biztosítja. Az elsődleges céljai az a demokratikus többpártrendszer, az államhatalmak szétválasztása, a jogállamiság és a működő piacgazdaság feltételeinek megteremtése és biztosítása volt. Az átmenet az közel sem volt zökkenőmentes. 1990-ben, 91-ben, 99-ben zajlottak le az áldozatokkal is járó úgynevezett bányászjárások. A gazdasági szerkezetváltás miatt magas infláció, munkanélküliség és korrupció jellemezte ezt az időszakot, és mindez társadalmi, gazdasági és politikai feszültségeket eredményezett. Ugyanakkor a 90-es évek elejétől megfogalmazódott két stratégiai külpolitikai cél, ez az euróatlanti csatlakozás és az integráció kérdése volt, ami végül 2004-ben, illetve 2007-ben valósult meg. 2004-ben csatlakozott Románia a NATO-hoz, és 2007-ben az Európai Unióhoz. Ezzel nagy vonalakban átismételtük a Románia napjainkig tartó történetét. Az elhangzottakkal kapcsolatos bővebb információkat a 46, 47, 49-es, 54, 55, 78, 87, 99, 102, 109-es oldalakon olvashattok. Én megköszönöm szépen a figyelmeteket, további kitartó munkát és jó eredményeket kívánok. Yeah.